Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit! Próbálunk mi is alkalmazkodni a megváltozott körülményekhez, de természetesen a projektjeink nem állnak meg, úgyhogy most egy új műfajjal jelentkezünk, és a Two Lives projektünk keretében egy videós podcastet, egy podcast sorozatot fogunk indítani, és most az első vendégeink a kitimis lányok lesznek, úgyhogy átadom a szót Gabinak, és ő fogja ismertetni, hogy mivel fogunk ebben a videóban foglalkozni. Köszi szépen, sziasztok! Velünk van Kecskés Timi és Lippai Kitti, akik a Two Lives Interreg Europe projekt keretében létrehozott szakmai közösség mozgatórugói. Először arra kérlek titeket, hogy röviden mondjatok pár szót magatokról, a tevékenységetekről, munkátokról. Kitti? Sziasztok, Lippai Kitti vagyok, biológus-ökológus, és 3 gyerek anyukája, és Timivel egy bő éve dolgozunk együtt. A Facebookos oldalunk pont a Föld napján fogja ünnepelni az egy első évét, és átadom a szót Timinek. Sziasztok, én Kecskés Timi vagyok. Én alapvetően közgazdász végzettségű vagyok, tehát szakmailag nem ez az irány, amit én képviselek, viszont közgazdászként is nagyon sokat tudok a szervezési oldalában segíteni, logisztikus közgazdász vagyok. Nekem is 3 gyermekem van, és ezt a munkát igazából ők indították, amikor is elkezdtünk aggódni amiatt Kittivel, hogy az ő jövőjük milyen lesz, és hogyha a világban a folyamatok így haladnak, ahogy most, akkor az ő felnőtt korukra hogy fog kinézni az a világ, amiben élnek, és emiatt tartunk főleg gyerekeknek is rajta keresztül családoknak szemléletformáló előadásokat, illetve a Jancsárkert termelői piacra járunk, ott is csomagolásmentes vásárlást, illetve hulladékmentes életmódot bemutatni és népszerűsíteni, és emellett dolgozunk a Two Lives projektben. Boldogan figyeljük és követjük a tevékenységeteket, főleg a posztjaitokon és a blogokon keresztül, amiket írtok és vezettek. És most ti is bizonyára otthon vagytok, mint mindannyian, és a ti életetek is jócskán megváltozott az elmúlt 3 hétben. Az lenne a következő kérdésünk, hogy ez az új helyzet, az, hogy otthoni létre kényszerülünk, otthoni munkára, mennyiben befolyásolja a Kittimi formációt, munkáját, ezt a szemléletformálást tudjátok-e tovább folytatni? Kihez szóltok leginkább? Mik a főbb csatornáitok? Kitti? Igazából most, ami volt fő bázishelyünk, ugye a Jancsárkert termelői piac is, és az iskolákban, ahova jártunk, főleg most elkezdtünk ebben az évben, volt egy 7 előadásos sorozatunk, amit sajnos úgy tűnik, hogy nem tudunk idén befejezni, és sajnos ezek a személyes megjelenések, ezek nyilván most elnapolódnak, és igazából a projekt kapcsán dolgozunk, és vannak feladataink, amikben próbálunk előre haladni, ami megmondom őszintén, hogy nem annyira gördülékeny, mint amennyire mondjuk én is szeretném, mert a gyerekek nagyon lekötik az időt, úgyhogy még megmondom őszintén, hogy kell ezt az utat előre törni és alakítani, hogy most a 3 hét után hogy mi is előtérbe helyezzünk a mi munkánkat, és hogy az is előkerüljön valahol ott a tankönyvek meg a feladatok között, úgyhogy ez még alakulóban a részemről, szóval, hogy nekem még nem sikerült teljesen erre fókuszálni, hogy most a kis projektjeink, meg egyáltalán a Kitimi oldalunk, hogy menjen tovább. Timi, nálatok van valami változás? Gondolom ti folyamatosan... Minden úgy megy, mint hát mi is 2 gyereket oktatunk itthon, a 3. szerencsére már elég önjáró, 2 különböző iskolarendszerben, úgyhogy nem könnyű. A Facebook oldalunk kicsit így meg is állt, amíg elkezdtünk így átállni mi is az itthoni teljesen más munkarendre. Néhány poszt született, inkább megosztások sajátok, most nem annyira ebben a 2 hétben, de rajta vagyunk, témákat figyelem, ezeket a híreket figyelem, úgyhogy ne adjátok föl a kedves követőink, maradjatok velünk, mert lesznek posztok továbbra is. Nekem vannak ezen kívüli projektjeim is, ahova hasonló ilyen blogposzt jellegű dolgokat írok, és van átfedés a témában, tehát van honnan inspirálódni.
És nagyon érdekes az, hogy ebben a helyzetben hogyan tudjuk ezt a szemléletet fenntartani, megtartani, átadni másoknak. Én azt gondolom, hogy most mindenkinek kicsit kijebb kerül a fókuszból ez, mert jelenleg a vírus elleni védelemre és a családjára, meg a munkájára fókuszál mindenki. És a projektben igen dolgozunk. Nálunk nagyon szigorú napirend van, mert nekünk én úgy éreztem, hogy ez fontos, hogy mi szétcsúsznánk, hogyha nem maradnának meg azok a keretek, amiket az iskola egyébként adott, és ebben benne van az, hogy én igyekszem magamnak napi néhány órát legalább munkára allokálni, hogy szépen mondjam. Nyilván kevesebbel kezdtünk, és próbáltam így kapaszkodni utána, de most már a harmadikra talán lassan beindulnak ezek a rutinok, és remélem a követőink még velünk vannak mind a 2300-an, mert folytatjuk. Köszönjük szépen, és végezetül ugye nagyon sokan vagyunk hasonló cipőben, anyukák, gyerekekkel, mindenféle egyéb feladatokkal a munkán kívül. Mit üzennétek azoknak, akik néznek bennünket? Egyrészt magánéleti, szakmai, környezettudatossági, újrahasználati, projekthez kapcsolódó vagy nem kapcsolódó tanácsotok lenne számukra? Én azt üzenném, hogy azért akinek ideje engedi, meg bele tudja préselni a napjába, hogy próbáljon ki új dolgokat, amiket például, szóval, hogy amire régóta vágyott, de hogy mondjuk nincs ideje rá. Mi például elkezdtünk kovászos kenyeret sütni a gyerekeimmel, és hát ugye minden projektemben ott vannak, szóval, hogy így tényleg sehova egy lépést nem tudok, még a kertbe sem menni nélkülük, és ezt kezdtük el, ami tényleg nagyon régi vágyam, és ezzel le tudjuk csökkenteni, hogy egyel kevesebbet menjünk mondjuk ki, hogy nem kell mondjuk pékségbe kijárni. Egyébként én arra buzdítok mindenkit, hogy amit elkezdett, tényleg szépen folytassa, ami most a körülmények engedik tovább, és ugyanúgy tud figyelni egy bevásárlásnál, ha hetenként vagy 2 hetenként kimegy, hogy tényleg mit lehet szelektívbe tenni, mit nem, hogyha legalább erre odafigyelünk egy kicsit, akkor ajánlom szeretettel a Jancsárkert termelői piacnál, hogy a termelőket is ugye rengeteget termelnek, készítik elő a palántákat tavaszra, hogy támogassuk azzal, hogy tőlük vásárolunk, és megtalálható egy lista a termelőkről, hogy kihez lehet esetleg elmenni, megrendelni, egy csomagot összeállítani, és hogy nagyon-nagyon jó a kommunikáció velük, és tényleg örülnek is, hogy nem hagyjuk el ebbe a nehéz helyzetbe se őket, mert ugye gondoljunk bele, hogy nekik most ez a megélhetőség, ez továbbra is számítanak nyilván rá. Timi? Én kapcsolódnék Kittihez annyiban, hogy nálunk nagyon fókuszba került az, amire eddig is figyeltünk, de lazábbak voltunk, az élelmiszerpazarlás. Ez a hulladékmentességnek az egyik ilyen kicsit mellékvágánya, de az is hulladék, ha belegondoltok, amit az élelmiszerből kidobunk, amit nem eszünk meg, vagy megveszünk nyersanyagként, és nem készítjük el, hogy ritkábban járhatunk vásárolni, abból a heti, 2 heti kinek mekkora készlete van otthon, abból kell úgy menüt tervezni, úgy elkészíteni az ételeket, hogy felhasználjuk azt, amit megvásároltunk, ne romoljon meg, ne kelljen kidobni semmit. Nyilván anyagilag is ez pazarlás, de fölösleges hulladéktermelés, nagyon értékes nyersanyagok, alapanyagok válnának így hulladékkel, és nálunk ez a alapanyagoknál és a elkészített ételeknél is nagyon jól működik most már a gyerekeknél is, hogy nagyon szépen tudunk beosztani. Ennek a 3 hétnek a hozadéka, amit talán tudunk a jövőben is folytatni. És a másik pedig, hogy én nagyon szeretnék biztatni mindenkit, aki hozzánk hasonló helyzetben van, hogy munka mellett gyerekeket tanít otthon, és ellepik a teendők, hogy nem baj, ha nem most kezdesz új dolgokba, és nem vagy az az ember, akire a közösségi média posztjai vonatkoznak, hogy ha eddig nem volt időd valamire, akkor most csinál meg, mert nekem speciál semmi újra nem volt még időm, sőt a saját régi, ezelőtt 3 héttel még működő tevékenységeimből is nagyon sok kiesett. Hogy teljesen oké, hogyha vezetsz a gyerekkel, vagy hogyha nem most fókuszálsz a környezettudatosságra, mert egyszerűen nem az van a középpontban most,
fókuszálj a családodra, a szeretteidre, az egészségedre, és mindenre. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Gusztival búcsúzunk, és a következő podcasttal is várunk benneteket. Sziasztok! Köszönjük szépen, lányok! Sziasztok! Hello, hello!